Szervusztok! Ma megdöbbenve hallottam néhány páciensemtől, így egy orvosnő páciensemtől is, hogy jelen időszakban a legkorszerűbb arctöltőanyagnak a zsírtöltéseket tartják. Hát én nagyon sok érát megértem. Hát a legelső töltőanyag 40 évvel ezelőtt az autólóg zsír volt, és ezután jött az összes többi, és nem akarom ezeket elsorolni, és nem akarok vele untatni benneteket. Az autólóg zsírtöltésnek óriási előnye, hogy saját anyag, élő anyag, és hát már akkor feltűnt, hogy nem csak mennyiséget, hanem minőséget is tudunk adni, hogy autólóg őssejteket tartalmaz. Igaz, hogy a leggyengébb minőségű őssejteket, a mezenkimális sejteket, de tartalmazza. Tehát ilyen értelemben az autólóg zsírnak van helye az arcrekonstrukciókba vagy rejuvenációkba, de gyakorlatomban csak akkor és ott, ahol kicsit nagyobb volument szeretnék tölteni. Nálam például semmi keresnivalója a zsírnak az ajakban, mert nem oda való, valójában nincs ott zsírszövet, sokkal jobban tudjuk ezeket a modern krémes töltőanyagokat alkalmazni mikrótűvel, míg a zsírt csak egy vastagabb, erősebb szérumegyestűn tudjuk tölteni. Tehát bizonyos korlátai vannak arcon a zsírtöltésnek, és nem a legújabb, hanem a legrégibb módszer. Köszönöm.